Nemzetközi beszerzők figyelem! Itt vagyunk a kantonvásár titokzatos küldetésének helyszínén. Lilla vagyok, egy Magyarországon élő kínai lány. Épp most kaptam egy titokzatos nyomot. A kiállításon 2 darab okos otthon csodakücsű rejtőzik. Kíváncsi vagyok, hogy neked mi jut eszedbe erről a 2 nyomról. Nézd csak, mit találtam itt a helyszínen! Az első nyom egészen idáig vezetett, és ezt a márkát találtam. Komolyan mondom, mintha varázslat lenne. Omra nem csak egy márka, hanem egy életmód. A küldetésük szebbé tenni az élethelyzeteket és nyugodtabbá a lelkünket. Most pedig itt van az intelligens panoráma sátor. Bármilyen időjárás esetén mindig együtt látsz a természettel. Ez a termék rendelkezik 5 oldalról nyitható üvegfalakkal, és a világ első láthatatlan klímarendszerrel. Ez nem csak technológia, hanem a jövő életmódja. A második nyom kulcsszava egészség és jó élet. Ez diákként nem más, mint egészségesen élni és egészségesen tanulni. Ez az állítható magasságú íróasztal 610-től 1250 ml-ig elérhető. Kisgyerekektől a felnőttekig mindenkinek megfelel. A beépített vezeték nélkül töltő tökéletes a tanuláshoz és a munkához. És persze, a dolgozóknak is jár egy kis pihenés. Ez az ergonomikus elektromos okoskanapé tényleg mindent tud. Fekve egy töltőállomás, ülve pedig egy minikönyvtár. Most pedig lazuljunk együtt a hétvégén. Küldetésem teljesítve. Ezek a termékek megmutatták, hogyan teszi a technológia kényelmesebbé az életünket. Kantonvásár, találkozunk legközelebb!